Ködös a táj, alig 10 fok volt reggel Kiszombor közelében, a traktor meleg trágyát szór a földre, gőzölög az anyaga, hogy földet ér, október vége van, a reggeli 10 fok enyhe időnek számít, de a házak többsége már kihűlt, a kéményeken ez mégsem látszik, és nem azért, mert gázzal fűtenének. Hány fok van most? Jött nézem. Itt nem tudom, de itt a szobában van. Ide szoktam megnyújtani. Hát most mégis 19 fok van, de 17 fok szokott lenni. Annyi. És akkor hát délelőtt csinálom a dolgom, és aztán később begyújtok. És a konvektor el van zárva? El van teljesen zárva, nem. Majd ha mínuszok lesznek, majd akkor be fogok gyújtani. Most egyelőre nem merök. Fodor Györgyné Kiszomboron él. A KSH adatai szerint a településen 2016-ban 1292 házban volt gáz, 2020-ra ez 1328-ra nőtt. Az egy háztartási fogyasztóra jutó gázmennyiség viszont 24%-kal 1328 köbméterre nőtt. Ez papíron még mindig jóval kevesebb, mint a kormány által hangoztatott átalány, ami 1728 köbméter. Eddig a határig hatósági áras most is a gáz, de Fodorné így is aggódik. Tehát egyszerűen nem tudok most elmenni ezen a gáz áron, mert most a múlt hónapban nullás számlám jött, mert az a helyzet, hogy én általányt fizetök, 28 ezer forintot fizettem minden hónapban, hogy átálltam ugye az általányra, és akkor aztán bemondtam, mikor mondták, hogy változott a gázára, és akkor kijött egy 34 ezer forintos számlám. Gázszámlám, és akkor utána leolvasták, akkor jött megint ugye a másik hónapban a gázszámla. Tényleg úgy, ja Istenem, kibontsam, féltem, hogy mi lesz, és akkor, ha kibontottam, akkor meg nullás számla jött ki. És akkor írja, hogy ha rezsicsökkentés nélkül az ön számlája 207 ezer forint lenne. Most ez hogy van? A havi 28 ezres fogyasztása korábban 260 köbméternek felelt meg. A gázárváltozást még a nyáron jelentette be a kormány. Látjuk azt, hogy Európában a háborús konfliktus elhúzódik, és azt is látjuk, hogy a háború és az erre adott szankciók következtében valódi kockázatot jelent, hogy lesz-e elég energia az idei télen. Az árak az egekben vannak, az ellátás akadozik. Gazdasági értelemben rendkívüli állapot köszöntött be. Ezért most mindenkivel és minden olyan magyarországi szereplővel, aki tud tenni annak érdekében, hogy az energiaellátás biztosított legyen, és ugyanígy Magyarország polgáraival is össze kell fognunk, és azt is világossá kell tennünk, hogy aki az átlag felett fogyaszt, azt arra kell kérnünk, hogy mérsékelje a fogyasztást, vagy pedig fizesse meg a piaci árat annak érdekében, hogy a rezsicsökkentés fenntartható legyen, és az országnak legyen elég energiája télen. Éppen ezért a kormány a rezsicsökkentés fenntarthatósága érdekében felállította a rezsivédelmi alapot, és most újabb döntést hozott. A csökkentett gáz és áramár csak az átlag magyar háztartás fogyasztásának mértékéig marad érvényben. Aki az átlagnál többet fogyaszt, az a többletet már piaci áron fizeti. A kormány ugyan a háborúra fogta az árváltozást, de azt korábban már bemutattuk, a gázárat az oroszok tudatosan emelték, már 2021 nyarától kezdve. A Fidesz-KDNP annak ellenére nyúlt a hatósági árhoz, hogy annak eltörlésével a választások előtt épp az ellenzéket vádolta. Gyurcsány és Márkizai eltörölnék a rezsicsökkentést. Micsoda ostobaság volt ez az adat, annak idején így rezsicsökkenteni. Lehet rezsicsökkenteni. Hogy ne lehetne? Kevesebb vizet kell használni, kevesebb áramot kell használni, kevesebb gázt kell használni. Gyurcsány és Márkizai veszélyesek. Állítsuk meg őket. Április 3-án csak a Fidesz.
A kormánypárt lépte meg azt, amivel mást vádolt. Az új számítások szerint így Fodorné havi 260 köbméteres gázfogyasztása most a négyszeresébe, akár 106 ezer forintjába is kerülhet, nem véletlenül spórol. Most a 87 ezer forintomból hogy fizetném ki maga szerint? Más is van, víz, villany, már az önkormányzat... Tól jött papírt annak idején, hogy lehet pályázni erre. Nem pályázni, mert ingyen adták ezeket a ledös égőket, és akkor már ezt is kicserétem. Nem használok én sok villany, mert nem használok, de most mondja már meg, miről mondjak le. Takarékoskodik. Hát most ezt az egy szobát fűtöm. Különben is három konvektorom van, a kis szobában van egy, mert a konyhám az annyira kicsi, hogy oda nem is raktunk fűtni. Télő-nyáron össze van nyitva itt az a lakás, de most azt mondom, menjek oda be a kis szobá, akkor is kell itt fűteni, mert akkor itt befagy minden, nem? És mire számít, hogy milyen lesz a tél? Hát remélem, hogy nem. Nem lesz hideg, nem tudom. Mert akkor is fűtök fával, csak lehet, hogy akkor éjszakára egy kicsit följebb összöm, ha mínusz lesz, nem tudom. Nem tudom. Hát én 72 éves vagyok, de erre nem gondoltam, hogy ide jutunk. Nem gondoltam. Nem mindenki tart a téltől, Kis Zomboron. Én ugyanolyan térre, mint az utóbbi időben, amihoz szoktunk. Se nem jobb, se nem rosszabb. Ilyen egy hely inkább, még azt mondod. Hát ennél jóval. Hát maguk fiatalok. 60, az a szülői ház, ott a puloldalon. Ott, mikor azt elbontottuk, 63-ban. Olyan tél volt, hogy ott a romokon hordtuk rá a havat, és ottan csúszkáltunk, és az tavaszig el nem olvadt. Ásott kútba hordtam rá a vizet, palacsintát, ha nem is sütöttek, de látták, hogy hogy sül a palacsinta. Csak ez fordított volt, öntöttem fönt rá a vizet, és mire leért volna, akkor a végig fagyott. Ilyen térre most nem számít? Nem. Hát nem ez a tendencia. Hát a gleccserek olvadnak több 10 métert évente. Például, na jó, szélsőséges eset előfordul, de hát állok elébe. Hát most, akkor mi van? Kizombortól pár kilométerre Klára falván a KSH szerint alig fogy gáz. Az egy háztartásra jutó mennyiség nincs 900 köbméter, és ez is évek óta csökken. A helybéliek szerint nem véletlenül. Hát én Zomboron laktam, és nekem ott gázfűtésem volt, ilyen konvektoros dolog volt ez. És hát ugye pont akkor született a lányom, és hát ott bizony tüzelgetni kellett. Na most azt kell tudni, hogy hát napi szinten, ha azt veszem, hogy mondjuk 12 órát tartózkodtunk otthon, mondjuk akkor a feleségem az ugye csak 8 órát dolgozott, tehát gyakorlatilag egy 10 óra, 12 óra alatt egy 5-ös, 6-os fokozaton, tehát napi szinten elment 10 köbméter. Tehát 10 köbméter. Hát az akkor, ugye nekem miután én kedvezményesen kaptam, akkor 3 forint 60 fillér volt nekem egy köbméter. Hát most akkor számoljuk ki, hogy most mennyi. Sulik János két teherautónyi fát vásárol minden évben, hogy a következő télre már száraz legyen, de az általa használt nyárfa nem ad sok meleget. Azt tudni kell erről a nyárfáról, hogy ezt igazából csak olyan tüzelő berendezésbe lehet használni viszonylag gazdaságosan, amelyik tartja a hőt. Tehát ilyen, itt tudom én, hát nagyon sokan az idősek fűtenek itt ezzel az úgynevezett román kályhával, tehát ez egy ilyen samotos plékályha, tehát ez franc karika, ott kell mellette mindig ülni, és akkor rakni a tüzet, mert ugye ennek a nyárfának ennek nem igen van parazsa. Tehát ez ha megrakja valaki a tüzet, elmegy a boltba, mondjuk az egy fél óra, és mire hazajön addigra, már azért vakargatni kell a parazsat. Szomszédja is felkészült a térre, de még nem fűt, elromlott a kazán. A növekvő kereslet miatt késve kaphatja meg az újat. Még én az infláció előtt vettem meg a fát, még 4000 forint volt mázsája. 30 mázsát vettem, számolja ki. 120 ezer forint, meg a fuvar, meg még vettem hozzá 80 ezerért. Mert ez kemény fa, 30 mázsa, 80 ezerért puha fát, úgyhogy
220 ezer forintba került volna akkor, vagyis akkor annyiba került. Ez kiadja az egész telet? Hát, úgy fűtünk, hogy kiadja. Az mit jelent, hogy úgy fűtenek? Hogy délután, mikor az embernek már hamarabb leül, vagy valami, akkor fűtünk. De a kazán a házon kívül van. Milyen sűrűn kell kijárnia, hogyha tüzel? Hát ebben 3-4 óra hozzánként ki kell járni, ha szalmabálával tüzelni, még hamarabb, akkor óránként. Mert egy évben tüzeltünk vele. És akkor leülnek délután, begyújt, és akkor még este kijön, és akkor még egyszer? Hó, hát majd meglássuk most az új kazán, hogy fog szuperálni. Már a hétre vártam, de még nem jött meg. A fa erre felé is kincs, gáz is van, mégsem használják. És meddig fűtöttek gázzal, hány évig? 2 hétig. Összesen? Összesen. Azt is azért, mert akkor még lehetett szedni az erdőgazdaság írtás után, lehetett gajat szedni, és nem tudtuk hazahozni. Volt 5 kocsi fánk lent, de nem tudtuk hazahozni. Mert esős idő volt, sár volt, nem volt fagy, és akkor 2 hétig, az 30 ezer forintot, és ez még a 90-es években volt. Képzelj el, ha 30 ezer forintot fűtöttünk el novemberbe, hogy mennyit kellett volna januárba fűteni. 2 hét alatt 30 ezer forint, nem egy hónap, 2 hétig fűtöttünk vele. Az általunk megkérdezettek arról is beszéltek, hogy nem kaptak új számlát, nem tudják, milyen lesz, ha fűteni kezdenek a gázzal.